A műsor támogatója a Hedó Kft. Az út, ami összeköt. Támogatunk a játéknet.hu. Játékok bombaáron a netről, akár másnapra. Üdv mindenkinek, sziasztok! Hát, van csoda a háttérben, nekem egy nagy kedvencem a Polestar, ami már volt itt Volvoban, de nem azzal fogunk kezdeni, hanem egy Volkswagen Poloval, ami szintén volt itt, és ez a modell, illetve ennek egy egyszerűbb változata nagyon híres volt a Uptiming történetében, hiszen ez volt az eddigi egyetlen olyan autó, amiben itt a pályán kellett olajat tölteni, mert felrobbant volna a motorja, de nem ennek az autónak, hanem nyilván az még egy ilyen mentett jármű volt, egy 1.4-es szívó, ha jól emlékszem, korán fiatalabb korunkban. Igen, az már nagyon... De nagyon rég volt, nagyon tehát rég volt. Az így a dinoszauruszok korában nagyjából. János, mit kell tudni erről, mert hát így ránézésre is a semi-slick gumiára, meg úgy a kiállására félek, hogy nem széria. De. De. És akkor belenézni, hátsó ülés sincs. Csak Azt egy toronymerevítőt látsz. Azt néztem, hogy a műsoron kívül a tulajjal egy ilyen 4 óra 20 percet beszélgettél. Igen, sorolt, hogy mi minden van benne kicserélve, és mondtam, hogy ez csak egy játszós. Ja, nem, ez minden nap mindenhova ezzel járunk. Ez egy 1.6 GTI motoros, 130 lovas kis szörnyervény, persze papíron nem 1.6-os, de alapvetően mindent kicseréltek gyakorlatilag. Ugye keményebb futómű, az is állítható, láthatod, hogy azért a semi-slick ugye az ilyen pályahasználatra van szerintem kitalálva. Igen. És ugye kidobáltak belőle mindent, tehát első 2 ülés van. Ami nagyon vicces, hogy a fordulatszemmérő nem működik, a üzemanyagmérő meg fordítva, tehát mikor üreset mutat, akkor van tele. Tehát, hogy... Az most annyira nem izgat, de a fordulatszámmérő az még kellhet. De megmondta, hogy ő múltkor ment itt 2-esnél feljebb nem kell váltani, ja. Tehát elrajtolsz 2-es, és akkor... Jó. És bírja. Azt bírja. hittem hangra. És a jó Nankang van rajta szintén. Meg laptiming matrica. Az is van rajta? Van, a túlsó hátsó üvegen. Meg vagyok nyugodva. Csabi, te mit vársz ettől a járműtől? Amitről nem tudunk semmit. Ehhez képest. Ehhez képest mit vársz? Hát figyelj, ha ennyi mindenki van cserélve, meg azért ennyire jól ül, meg ez azért még egy könnyű autó lehet, most így nem tudom a súlyát, de valószínűleg Azt én is elfelejtettem megkérdezni. nem túl magas, akkor azért még lehet egy kis mókás, úgyhogy én majd az ilyen MR2-esekhez, meg ilyenekhez így szeretném feelingbe hasonlítani. Szerintem kulcs az, hogy megmelegítsük a gumit, mert onnantól, ha egy ilyen könnyű autón még fog a semi-slick, olyan kanyarsebességeket lehet menni, hogy... Csabi, mondd egy hőértéket, és aztán játszátok le, és akkor az első ember legalább 2 kört melegítsen, hogy akkor... Ajjaj, 24,5. Megy össze a hőmérsékletünk. Megy össze. Ki fog kezdeni, játszátok? Jani. Ennyi. Csak az nyerned kéne. Na? Haszontalan lény. Menjél akkor, ha nem játszol rendesen. Nyertem. És mit szeretnél? Menjél. Jó melegíts meg, akkor majd azt komolyan vesszük ezt legközelebb. igazi sleepernek tűnő tárgy. Jól áll neki. Jól. Belegondolni, hogy annő R5-ös Renault-val riogatta az embereket. De tényleg. Ez egyenlőre lassú gumit melegíteni. Még keresgéli a kormányváltó, most ismerkedik szerintem. Hátul ott teljesen Most akarják. de már kanyarog. Már majdnem azt csinálja, ami a feladata lenne. Volkswagenből is a 20. autó. Ez nagyon... Motornak még nem annyira van hangja. Hát úgy gondolt, hogy meleg. Úgy gondolt, hogy ez már meleg. Egy kör alatt azért az...
Scirocco R és Scirocco 1.4 TSI a márkából, azok ilyen 50,700, 50,800. Golf 1 GTI 52,427. Szerinted 50 körül tud menni? Nehéz megmondani. Én ahogy így elmozdult meg, ahogy hangja van, én azt gondolom, hogy tud. Nagyon-nagyon bátran megy. Szerintem ez lesz 50. Aha. Itt mondták 130 ló körül van? Ez még egy nagyon könnyű kaszni volt. Nyilván az egyenes nem az erőssége, de hogyha a kanyarokba át tudjátok kereszteni szépen, akkor szerintem az tud lenni nagyon jó idő. Igen, megy azért a hátulja. Se neki. Bátrabban van, hogy tudjuk felvessékelni. Igen. Fél, én azt mondom, hogy ez tetszeni fog neki. Élvezettel megy, azt mondom. Nagyon kíváncsi vagyok. Első kör 50,878 ezred. Pont ott van, ahova gondoltam. 1 perc, 35 másodperc, 832 ezred. Megane RS 225, Mini Cabrio, a Swappol TS200 a V8-szal, X650D, Corolla E92. Ez nagyon jó. 50,878. Valami cucc folyik. Igen? Aha. Belül? Aha, ott a lábtérben. Jaj. Ez volt a 20. Volkswagen, amivel mentünk, és pont a 10. helyre érkeztél. Ez csodálatos. Ki is néztem egyébként ilyen Scirocco R, meg Scirocco 1.4 TSI, és pont oda érkezett. 50-es időt akartunk volna, 50,878. Ezektől, amiket felsoroltam, 1/10-re, meg 1,5-re van. Azok azért nagyon modern kocsik ehhez képest. Az biztos. Első körben még azért nem volt olyan a tapadás, akkor a hátulja össze-vissza csúszkált, meg egyébként össze-vissza pattog az autó, tehát nagyon kemény, és így közben már azon röhögtem, hogy ugrálok ebbe az egész létesítménybe, mert hogy próbáltam üléstávolságot állítani még a melegítőkör elején, és egyszer felhúztam a távolságállítót, és az úgy maradt utána, és akkor egy gázadásnál hátra ment, fékezésnél előre csúszott. Aztán egyszer csak egy fél kör után talált egy pozíciót, és akkor na így jó, pont ide akartam. Aztán onnantól kezdve úgy röhögtem végig benne, mondom, ez csodálatos. Nagyon jól megy, nagyon jól mozog, vagy legalábbis kívülről. Hát figyelj, visszalépsz az, hogy nem kell 3-as, azért az, hogy mondjam, költői túlzás, mert a kigyorsítás után néhány méterrel már kell. Tehát ha ez 2-esbe elforog odáig, akkor az 17 000, nem 7 000. Persze nem tiltott be, hogy nem tudom, de hát ott elfogy a motor, tehát nem hiszem, hogy ott másokat forogna. Viszont 2-esbe visszalépsz a gázra, és elkezdi pörgetni csak a ívbelsőt, tehát úgy nem gyorsít ki, 3-as meg nagyot ejt, tehát hogy erre figyelni kell azért. De mókás, tényleg, meg ahogy a rázókon össze-vissza átpattogsz, olyan kis vicces. János, hajrá! Pedig azt gondolom, hogy az 50,800. Pont belőttem neked is az ülést. Jó, nem állítok rá. Szerintem pont jó lesz. De ha végig gondolod, az 50,800, szerintem ez az teljesen jó. Teljesen vállalható idő. Egyébként jó a hangulata olyan szempontból, hogy van hangja, úgy kell egy kicsit dolgozni benne, meg minden, tehát nem olyan könnyen adja magát, tehát hozza ezt a kis 90-es évek, 2000-es évek eleje tuning autó feelinget.
Hát figyelj, ilyen hatchback autókból White Edition, Civic Type R, Scirocco R, Scirocco 1.4 TSI, GTC dízel Opel Astra, ezek vannak közvetlen előtte, és Clio RS, Adam S, Toyota Corolla E86, Astra kupás régi versenyautónk, ezek vannak Clio mögötte. RS mögötte van. Igen, igen. Egyáltalán nem rossz ez. Nem. Most mondom, lehet, hogy most neki kicsit jobban tapad a hátulja, mert nekem az elején az Azt még néztük, hogy az első pattogott. körben itt még keresztbe is Igen. álltál. Igen. De csak nevettem rajta, tehát nem volt gáz. Meg hát ha jó kezelhető, akkor az egy jó Igen, szórakozás. azért mondom, hogy nem probléma. Szépen teszi a dolgát. Kis vidám, fiatalos autó. Nem hogy ennyit foglalkoznak vele. Azért manapság ugye van egyrészt a űrhajó kategória, meg van ez a relatíve kevesebb pénzből is megépíthető ilyen élményautószerűségek. János is élvezettel közlekedik. 92-en ment át a mérési ponton. 130 lóerős? Nem rossz. Nem, egyáltalán nem. Azért van kanyar-sebesség, könnyű, ez mindenem segít. Sose tudjuk elég számolni. Lehet itt a lóerővel elmenni észak felé nagyon, csak ha a só is megy vele, akkor fölösleges. Na, meghallgatjuk. Ennyi volt? 50,878. Időmérés, első kör, 51,003 ezred. Összidő, 1 perc, 36 másodperc, 518 ezred. A második körben sokat kap. Nem. Ja, nem 518? Ja, de, 518. de. Ja, akkor sokat. De. Mert az első másfél tized, és akkor még kap vagy 5 tizedet a Igen. másodikon. Meghallgatjuk, milyen sztori van. Milyen híreket hozott? Mi történt a járművel? Volt valami ilyenből, volt ilyen postás autó is, nem? Valami sárga postás. Az Caddy volt? Nem, azt szerintem izé volt. Az nem Volkswagen volt, ez Punto volt, nem? Nem, valami Vagy ilyen volt német, Volkswagen? igen, Volkswagen. De az dízel volt. Másfél tizedet kaptál az első körön, meg még 5 tizedet a másodikon, tehát az első kör az viszonylag egyforma volt. Milyen az élmény, János? Alapvetően ugye tök jó tapadás van rajta, ugye az elején még szokni kellett, hogy ennyire bátran kell bemenni a kanyarokba, meg tényleg ez a pattogó érzés. A második körben meg nem tudtam visszahúzni kell 3-ból 2-be, és akkor gurultam. Az nagyon rengeteget. furcsa helyen van a Igen. kettes. Úgyhogy Lehet, hogy azért mondta a srác, hogy nem kell harmadik, hogy neki visszavált. Ez is lehet. hát jó, hogy de tényleg hát az, hogy az egyenes közepén már nem bírom föl a kb. muszáj harmadikat különben. Üvöl, de nem történik semmi más. Jó van összerakva? Tehát, hogy ahhoz képest, hogy a fiúk mennyit dolgoznak vele, hogy egyébként ugye... Igen, csak hogy én tényleg egy sper, vagy valami így, ha már ennyire komolyan akarunk vele menni, akkor nekem úgy hiányzik belőle, mert ezzel a viszonylag nem erős motorral is azért szépen ledeferál az elején. Tehát, hogy így tényleg, amit mondj Csabi, hogy már így bekanyarodnám, mind odaépsz a gázba, és akkor így megúszik az elején, mert ugye az egyik kerék kipörög. Úgyhogy nem teljesen azt az élményt adja, mint amire számítottam, de ettől függetlenül marha gyors a kanyarokban, meg kicsit ilyen lendületautósabb. Megnézzük, hogy a fiúk át tudják-e menteni ezt a lendületet a kék autóhoz. Támogatunk a játéknet.hu. Játékok bombaáron a netről, akár másnapra. A műsor támogatója a Hedó Kft. Az út, ami összeköt. Megsérült a szélvédőd? Az Xon Kft. Nálad a helyszínen megjavítja. Támogatunk a Data Expert. Adatokat csak tiszta forrásból. Látogatószámlálás, 95% feletti pontosság, nagyvállalati referenciák az Xperion-tól. Volt már itt nálunk hasonló autó, ezüst színű, ráadásul az is egy barátunké volt, a tulajok még ismerik is egymást, ez is egy nagyon kedves barátunké, és azt mondta, hogy amíg nem veritek meg,
Nem akarok nyomást helyezni, látok 48 560, figyelj. addig nem enged benneteket haza. Tőle kaptunk csokit, nem tudom. Az a baj, hogy tőle csak port tudnánk kapni. Nem olyan fajtát. Szóval, hogy, de ugye nem ugyanolyan autót hoztak, hanem hiába néz ki ugyanúgy Volvo-nak, Kombinak, meg V60-nak, azért a motor más. Igen, mert ez már a legújabb trendek szerint 2 literes, 4 hengeres motorral rendelkezik, mindegy milyen teljesítményű, de ugye itt, mivel Polestar ezért a legerősebb, ugye 367 lóerő, összkerékhajtás, turbo, kompresszor, minden van, amit akarsz. Ami volt a gyárban rárakták. Mindent ráraktak. És tudom, hogy ez nektek nagyon sokat számít, ahogy nézem a gumiját, az is egy nagyon szeretett modell. Igen, az úgy első ránézésre rendbetűnőnek Szerintem ott látszik. tudta, hogy Nem milyen megy idehozni gumival? komoly Igen. gumi nélkül, ugye? mivel kell készülni. János, te mit vársz az autótól? Meg lehet fogni vele Hát a az, nagyobb hogy motoros? Erdélyben a hóba csúszkálunk vele. Legutóbb akkor láttuk a kocsit Igen, egyébként, igen. Nem tudom. Igazából biztos meg lehet. Az, hogy most épp az adott körülmények között meg nem emlékszem, hogy azzal az jó körnek számít, hogy mit mondottunk róla. Hibrid ellen mentünk, és én azt gondolom, hogy ez nem volt olyan rossz kör. Igen? Igen. És azért, ha végig gondolod, egy ilyen súlyú kombitól a 48-560, ha így Azért kimondom, az- se szaridő. Igen. Hát jó, de azért 367 lovas, meg ebben is komoly fék van, komoly futómű, minden. Hát szerintem a fék az kb. Hasonló, ugye azon is nagy fék volt. Tudom, csak hogy ezekkel azért lehet gyorsan menni. Meglátjuk. Ugye, ezek szerint itt maradunk max egész este. Vagy Így van, így van. Tehát, hogyha innentől nincs a jövő héten már lap timing, akkor Ottót kell hívni. Játszátok le. Lehet, ő úgy is tudja, hogy kell kikapcsolgatni. Meg melegítsd meg akkor mindenképpen. Mindenképpen. A Volvo márkából ez lesz a negyedik, amivel megyünk. Ugye nem túl. XC90, az V60 hibrid, meg a V60 Polestar, és most egy újabb Polestarba nyomulunk. Nem csak sok Volvo volt nálunk. Én szeretnék egy 850R. Én egy 850 T5R-t szeretnék. Lacinak volt. Igen? Sárga. Egy olyat. Lépcsős hátú. Mindegy, kombi vagy lépcsős hátú, de T5R. Az egy csoda macsina. Az eddigi Volvo-ink azok még motorba sem tudtak soha megegyezni. Egy benzines, egy hibrid, meg egy dízel. És a dízel az tuning volt is volt, nem? Igen. Arra emlékszem, hogy az ilyen érdekes karaktere volt. Az érdekes, hogy a 48-560-hoz képest ugye ugyanabból a kaszniból a hibrid 50,977. Azt tudom, a hibrid már nagyon Az jó. egy jó idő volt. Ott szerettük meg először a plug-in hibrideket, mert a hátuljában az akkucsomag az jót tett. Azt tudtad, hogy ez volt annó a tesztautó? Igen. Fölismertem a rendszámot, meg Oti mondta is. Nagyon vicces. Igen, ismerős. Először, mikor ezt meséltek, azért rákérdeztem nála, hogy és akkor miért mentek? De hát nyilván le volt szervizelve. Azóta meg nagyon szereti, nagyon vigyázza. Bár Erdélyben nem ezt láttuk, amikor körzőzött a hóba, de a szeretet ott is megnyilvánult. Az mindenkinél másképp nyilván. Igen. Meg. Ezt az autót is nagyon szeretik, de kidobáltak bele mindent. Így van. Annyira jó formája van ennek a kocsinak, meg annyira jó ez a szín, annyira ki van találva. Hát ez is az egyik példa rá, hogy egy kombi milyen szép lehet. Így van. És hogy mennyivel szebb. Ez a kocsi nekem nem is létezik lépcsős hátúba. Csak a kombi forma. Ugye felfújja, elrúgja. Ahogy Zsóti is a drónt. Hát megmozdulna. Figyelj, na arrébb állt. Otto, ha túl jó az idő, akkor rákuszom, csak szólok. Arrébb, mert nagyon a rajtból. Egyenesre kíváncsi vagyok. Hát nem jön olyan rosszul. Nem volt atomvillanás, de nem jön olyan rosszul. Sikán nem sikerült szerintem annyira jól.
tátott száj. Kicsit dülöngélősen ment be a sikánba. Azt mondod? Ez itt is ugye kicsit később tudok játszani. Azt néztem, hogy jött itt szemben, még a gázelvételnél is pamacsot lő ki magából. De nem kéket, hála ő Istennek, hanem feketét. Sikánt fékezi túl. Meg ott szerintem túl visszavált a kocsi. Nagyon kíváncsi vagyok. 49 egész. És akkor itt kitépkedi alját. Időmérés, első kör 48,443 ezer. Na, megvan, jó. Jó van, ő már maradhat. 31 másodperc, 877 ezeret. Hazamehetünk. Ja, ő hazamehet, igen. Te még nem, de ő már igen. A C43 AMG első köre mögött van, meg Corvette C6 06 mögött, meg Stelvio QV, ez a 48443. A Csabi már maradhat. Te meg hívhatod a havert. Nem sok? Épp azt mondtam, hogy neked nem kell itt maradnod, tehát te már hazamehetsz. 48.443, az azt jelenti, hogy hát kicsivel több mint egy tizeddel gyorsabb. Viszont ez az eredmény egyébként összidőben az első C43 AMG idő, meg C06. V60, igen. Jó. Tehát ilyen C43, meg Corvette C6, ilyenek. Tehát, hogy egyébként azért ez, amit előbb is beszéltünk, hogy 48.4 azért az már... Igen, nagyon kultúráltan mozog azért az autó szerintem, úgyhogy... Azt néztem, a sikánok voltak picit túlfékezve, vagy visszavált nagyon, túlforgott, nekem ott volt kicsit darabos, nem? Hát lehet, hogy picit hamar fékeztem, aztán végül tök jól elfordult, csak nem mertem gyorsabban odaérni, nem tudtam, hogy mi fog történni, de nagyon kiszámítható, semmi meglepőt nem produkál. Ne hagyd automatába, kézzel próbálj váltani, mert akkor nem lenne meg az egy tized. János, menjél. Jani, mondjad. Jobbos kanyarok után kérje, hogy a hűtőfolyadék alacsony, de a hűtővíz, hőmérséklet minden rendben van, meg a balos után, nem csak a jobbos után. Jani még azt vélte felfedezni, hogy mintha egy picit tolná az elejét, hogy később igen, tudsz egy kigyorsítani. kicsit, igen. De nem egy sportos beállítottság olyan szempontból, igen, hogy az elejét kicsit tolja, a hátulja az full stabil marad igazándiból, úgyhogy nem kell megszakadni, hogy jól lehessen vele menni, relatíve könnyen jól vezet, gyorsan lehet vele haladni. VRX STI, a slalom Zsiguli. Ereje rendben van. Azért az, hogy az M440i-nél jobbat megy, az szerintem az egy nagyon elismerés, mert teljesítménye egyébként az is itt van, 374 lóerő, ez meg 376. Golferrek, ami lap timinges Megane RS-ünknél is nyilván még egy egyel ezelőtti beállításnál, de annál jobbat megy. Úgyhogy azért ez nem egy rossz idő. 370Z. Gumia olyan, amilyenre számítunk. Most szerintem Janinak még jobb lesz talán. Azt mondod? Aha. Kellenek még ennyire a melegedés? Hát egy kicsi hő azért nem árt. Aha. Tehát ez is. De ugye azért ez nem semi-slick? Nem, ez utcai. Tehát ez egy utcai ez gumi. utcai, de azért ártani nem árt. Ez bírja. Mondjuk a nézőknek ez 4-es, ugye? Igen, ez 4-es. Nagyon jó volt a rajt? Fölkapcsolod a programot, belegugol. Pedig csak nyomom a gázt aztán. Hát, de őt jó teszi a dolgát. Azért jól megy, és nem érződik a hátránya annak, hogy ez 2 literes, 4 hengeres motor, mert úgy nyomatéka is úgy van, tök lineális, szépen húz, nem szakítja le a fejed, de azért úgy megy rendesen. Tehát, hogy És aztán ez a lényeg. igen, viszont cserében nem nehéz. Úgyhogy pont ez azért segít, hogy így is azért kicsit tolja az órát, De a ha nehezebb még motor nehezebb lenne, akkor az és itt 10-20 kilók is nagyon sokat számítanak. persze, ugye az első tengely előtt van. Így van. És itt is bátran visszaállhatsz, a hátulját nem fogja elcsúsztatni, az eleje az, ami dolgozik. Úgyhogy azzal kell jól befordulni. Jó a kocsi, nekem nagyon tetszik.
szép a színe. Majd remélem egyszer igazi Polestar modell is eljut hozzánk, aminek már csak az a neve. Elektronikus? Hát nem, lesz abból még szerintem. Ez benzines. A Volvo is most már 180-ban limitálja a max speedet, meg ilyesmit, úgyhogy ezek is ilyen retro autók maradnak, ha úgy tetszik. Amikor még... Első kör, 49, 3:48. Az idő, 1 perc, 32 másodperc, 652 000. Második körötök meg egyforma. Sőt, azt egy picivel ő nyerte. Igen. Azt egy picivel ő nyerte, tehát akkor az első körbe csinált valamit. Vagy jól sikerült átrepenni a sikánon, és azzal tudott visszahozni sokat. Lehet. Van egy kis szagocska. Olyan, mintha lejött volna egy rally gyorsaságiról. Füstöl a fék. Füstöl a fék, van illata, így kell. Azt hiszem annak is füstölt a féke egyébként, nem? Igen, tényleg. Ugye? Igen. Ezek tényleg rokon modellek. Kaptál 9/10 az első körön, viszont visszahoztál belőle egyet a másodikon, tehát valamit az első körben csinálhattál, pedig jól tűnt. Kicsit elkezdett, ugye mondta Csabi, kézébe menjek, össze-vissza váltott. Tehát volt olyat, hogy beleváltott vissza, amikor azt gondoltam volna, hogy gyorsulni fogunk, ott lassultunk. Ilyen, Ami érdekes, hogy amikor megjöttél, füstölt a fékje még, tehát hol fékeztél ennyit? nem csak ott hátul, de ami még érdekesebb, hogy már hátsó egyenesben a második körben, ami jobban sikerült képt, hogy csökkent motor teljesítmény. Azt, hogy itt viszont már nem írta ki, tehát hogy utána itt lenéztem, és már nem. Összességében? Tök jó, szerintem egy nagyon jó autó, alapvetően. Szerintem most is egy picit már második körömre szerintem már egy határon voltam, hogy elmelegítsem az elejét. Hát én egy picit jobban szeretném, ha jobban menne a feneke. Ez, amit a Csabi is mondott, hogy betonbiztos. Igen, tehát egy kicsit túl betonbiztosan viselkedik. Amúgy a motor ereje jó, bár most furcsa volt ez a felirat. Meg a váltója azért lehetne jobb. Tehát abban szerintem lehetne fejlődni, amúgy szerintem egy nagyon jó autó. Én megnyugodtam, hogy azért bebizonyítottátok és hazaenged benneteket a tulaj, és nem itt kell tölteni, én is egy kicsit. Köszönjük, hogy itt voltatok velünk, jövő héten találkozunk, addig Facebook, Insta, YouTube. Sziasztok! Most, hogy végre újra van telemetria a kocsiban, végre működik is, rögtön láthatjuk, hogy a Polo GT 4,3 másodperc alatt éri el a 60-as tempót, mindkét pilóta alatt egyébként 0,5 G-s gyorsulási értéket, és Jani második körében 0,9 G-s lassulási értéket tud produkálni. Az első kanyarok egyikében Jani oldalgyorsulása 1 G, míg a maximális sebességünk 107 km/h volt a második kör elején. Nyilván szerencsére a Polestar Volvo ennél sokkal jobban teljesített. 2,9 másodperc alatt Csabi már is 60-on van, a rajtban egyébként 0,7 G-s gyorsulást tud elérni, míg Janinak van egy 1 G-s lassulása, Csabi alatt pedig az oldalgyorsulásunk 1,2 G. Csabi éri el a Polestar maximális sebességét a hosszú egyenes végén 122 km/h-val. Ha még nem tetted meg, most azonnal iratkozz fel a csatornánkra. Nyomd meg hozzá a kis csengőt, és így nem maradsz le a Lap Timing adásokról sem.